Sziasztok! Rajzoljunk halloweeni madárjesztőt! Először elkészítjük a rajzunk hátterét. Sárga színnel rajzoljunk egy nagy kört a lapunk felső részére, és színezzük is ki. Majd a lap többi részét színezzük ki narancssárgára. Ha elkészültetek a háttérrel, kezdjük el megrajzolni a madárjesztőt feketével. A sárga kör közepére rajzoljunk egy kisebb kört, majd ebbe megrajzoljuk a madárjesztő arcát. Ezután a feje tetejére megrajzoljuk a kalapját. A feje alá húzzunk egy egyenes vonalat. Ennek a két végéből lefelé húzunk egy-egy rövidebb vonalat, amiket egy ilyen hullámos vonallal összekötünk. Folytassuk a testével. A vízszintes vonalunkból húzzunk két ívelt vonalat lefelé, majd két ferdét, amiket összekötünk. Végül megrajzoljuk a nadrágját. És színezzük ki az egész madárjesztőt feketével. Végezetül rajzoljunk meg pár részletet. A kezei helyére rajzoljunk sok ilyen kis vonalat. Ilyenek kerülhetnek még ide a derekához és a nadrágja fölé. A lap aljára megrajzolhatjátok a kukoricaföldet. Készen is vagyunk, remélem tetszett és legközelebb is velem rajzoltok. Találkozunk legközelebb, sziasztok!